Lacikám, mit szólsz ahhoz, hogy mikor ott voltunk a rendezvényen, a Bajna idejött a nagyon elegáns cipőjébe, szorongatta a kezedet széles mosolyjal, ennek hárman fültanúi voltunk, hogy nagyon örül, hogy eljöttél a szobor döntésre. Hát azt szólom hozzá, és azért nyilatkoztam azt, hogy a Bajnai gyenge és nem alkalmas arra, hogy az ellenzéki összefogás vezetője, illetve a miniszterelnök jelöltje legyen, mert ez a hirtelen kifordulása a dologból, ez azt mutatja, hogy nem jó stratéga, és ekképpen alkalmatlan arra, hogy egy ilyen idézőjelbe vett politikai hadműveletet vezessen, ugyanis ő pontosan tudta, hogy hova jön, pontosan tudta, hogy mi fog történni. Mi nem vagyunk sem a Bajnai emberei, sem a szolidaritásé. Szövetségben vagyunk a baloldali ellenzékkel, de önjáró egység vagyunk. Előtte minket fölkértek, hogy speakerkedjünk, illetve szónokként legyek ott, adjunk elő dalokat. Leegyeztettek velünk előre mindent, ők is tudták, hogy milyen dalok fognak elhangzani, úgyhogy aki másképp állítja, az hazudik. Nem hiszem azt, hogy a Bajnai Gordon nem tudta volna, hogy hova jön és ott mi fog történni. Az utána való reakciója az pedig a kétségbe esett kapálózásnak a jele, tehát nem én akarom őt lejáratni, hanem sajnos ő járatja le saját magát, és a legnagyobb hiba, amikor valaki támadásban van, és támadás közben megtorpan, abból nem tud kiépíteni megfelelő védekezést. Tehát ő és mindazok, akik elhatárolódtak ettől a dologtól, azok tulajdonképpen a jobb oldal haragjától ijedtek meg, amit ő teljesen fölösleges, hiszen ezeket a szavazatokat amúgy sem fogják tudni megszerezni. Hogyha már támadásban vagyok, a támadás folytatásából tudom kialakítani a megfelelő védekezést, tehát viszont ez a fajta műsor, amit a Bajnai csinál, ez pont arra emlékeztet engem, mint amikor a stréber gyerek az osztályban rábeszéli a diáktársait a csínre, meg azt mondja, hogy ott van velük, és amikor lebuknak, akkor persze mindenkire ráfogja, és azt mondja, hogy ő nem volt benne. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezen jelen vonások alapján ő nem alkalmas erre a sztorira. Ennyi.